gyakorolja, az a jó taktika. A sprinter mind kinyúlik, emelkedő kiköpöd a tüdőd, a kapitánynak csak gondja van. Csak kussolj, az a jó taktika. Petkovics töri meg a jeget. Ő hozza először az adogatását a döntő játszmába. És hogyha fölérnek ennek a hegynek a tetején, onnan még 53 km lesz hátra, és még onnan hátra van két harmadik kategóriás emelkedő. Zondag start een nieuwe seizoen van de Superprestige veldrijden. Daar gaat Nijs, daar gaat Nijs. Oh, wat een versnelling, wat een versnelling. Nijs is aan het wegrijden hoor. Hier, kreunen op de tanden bijten. Wie kan Nijs bedreigen in zijn favoriete klassement? Geef zich gewonnen. Het is Nijs die wint. Is opnieuw de allerbeste. 10 keer Superprestige. Wie doet hem dit na? De Superprestige van Ruddervoorde. Zondag om 5:20 op VT4. Auszler vezet. Auszler előre állt. A Paulinót látjuk. Auszler mögött Pulitano Sánchez. Auszler azért ment előre, ugye hárman megszöktek a szökevényektől is. Azért ment